Ma egy különleges budapesti fesztiválra érkeztünk. Itt rendezik meg a Mangalica és Kocsonya Fesztivált, ahol a híres magyar mangalica és más sertéshúsból készült ételeket lehet kóstolni. Igazi vásári hangulat fogadja a látogatókat. Rengeteg stand, illatok, beszélgetések és fesztivál hangulat mindenhol. Kolbászok, sült húsok, kocsonya és mindenféle utcai finomság várja a látogatókat, miközben igazi vásári hangulat tölti meg a teret zenével és vidámparkkal. Süt a nap a téren már, füst száll fel a grill fölött, szól a zene, nevetés, tele van a tér örömmel. Kolbász sül és serceg már, illat úszik mindenütt, koccannak a poharak, a jó kedvit körbejár. Hey, gyere táncolj még, szól a hegedű, ég az ég, neves egyél, így áll ma még, ez a nap most csak a miénk. Hey, forog a világ, szól a dal és ég a láng, fesztivál és jó barát, ez az élet, élvezd hát. Kockás terítős sörpadok, vidám park a gyerekeknek, kolbászt töltenek a mesterek, és a dalok messze mennek. A szabadtéri színpadon egész nap zenekarok játszanak, így a gasztronómiai élmények mellé folyamatos zenei program is társul. Jó a kedv, mulassunk hajnalig ma. Hey, gyere táncolj még, szól a hegedű, ég az ég, neves egyél, így áll ma még, ez a nap most csak a miénk. Hey, forog. Aki az italokat keresi, forralt borokat, borkülönlegességeket, pálinkákat és csesöröket is kóstolhat. A húsrajongók pedig igazán különleges falatokat találhatnak. Grillezett húsokat mindenféle módon, vadhúsból készült kolbászokat és szalámikat, sőt még egzotikus ritkaságokat is, például kenguruhúsból készült finomságokat. Hey, gyere táncolj még, szól a hegedű, ég az ég, neves egyél, így áll ma még, ez a nap most csak a miénk. Hey, forog a világ, szól a dal és ég a láng, fesztivál és jó barát, ez az élet, élvezd hát. Hey, gyere táncolj még, szól a hegedű, ég az ég, neves egyél. A standoknál nem csak a klasszikus street foodokat lehet megtalálni, hamburgert, lángost, hotdogot vagy kürtős kalácsot, hanem különleges házi sajtokat, szarvasgombából készült finomságokat és friss pékárukat is. Remélem, sikerült egy kicsit átadni a fesztivál hangulatát. Ha tetszett a videó, tarts velem legközelebb is egy újabb különleges eseményen vagy egy érdekes budapesti sétán.